Timóteushoz írt második levél 4. fejezetéből a második verset szeretném szívetekre helyezni. Hirdesd az igét. Állj elő vele, akár alkalmas, akár alkalmatlan az idő. Fegy, incs, biztos, teljes türelemmel és tanítással. Köszöntök mindenkit szeretettel igéhirdetés sorozatunk harmadik alkalmán, a nézőkán. Már 2 vasárnap arról szólt az igéhirdetés, hogy az Istennek az igéje egy különleges ajándék, amivel Isten bennünket megajándékozott. Az első vasárnap az volt az igéhirdetés címe, hogy olvasd az igét. Le van fordítva magyarul, megtehetem. De amit találok benne, az egy útmutatás az életre. Tehát aki engem alkotott, ezt a világot formálta, aki a házasságnak a szerzője, az nagyon jól tudja, hogy működik. Tudja, hogy hol hibásodhat meg. Tudja, hogy mi a helyreállításnak az útja. Úgyhogy amikor kezedbe veszed a Bibliát, akkor az élethez kapsz egy útmutatást, és boldog vagy, hogyha megszívleled ezeket a tanácsokat, és az életedet meg fogják változtatni. A másik, amit látunk, hogy ez egy lelki könyv. Lelki dolgokról beszél. Hiába olvasunk sokszor jókait, vasalverket, szakmai lapokat, azok nem mondják meg, hogy fogok üdvözülni. Az Istennek az igéje azért van a kezünkben, hogy a menny felé legyen egy olyan utitásról nekünk, ami nem más, mint az Istennek a szerelmes levele, minden nap élni, kinyitni, arról beszél, hogy mennyire szeret bennünket Isten. Nem a mi jóságunkról beszél, ezt is hallottuk. Nem arról, hogy milyen nagyszerűek vagyunk, mennyire hibátlanok vagyunk, hanem hogy a rengeteg hibán, gyarlóságunk ellenére mennyire szeret bennünket Isten. A múlt vasárnap, ha emlékszel, már arról volt szó, hogy nem csak írott formában adja nekünk Isten az ő igéjét, hanem sokszor hirdetett formában is. Ez a vasárnapi igehirdetés, a bizonyságtétel, mind-mind eszköze annak, hogy Isten eljustassa az üzenetét a szívünké. Hogy még mélyebben megértsünk egy üzenetet. Volt szó arról, hogy van egy látható ige is. Ez a kerességben és az úrvacsorában a szemünkkel is látható módon van jelen. Beszél a tiszta víz Krisztus véréről. Beszél a kenyér és a bor az úrvacsorában arról az áldozatról, amelyet meghozott értünk Krisztus. És ott van a 4., a testélet ige, Jézus Krisztus, amikor láthatjuk a bibliai történeteken, az evangéliumok leírásában, hogy hogyan cselekszik, hogyan viselkedik egy-egy helyzetben. Olyan titkokat jelent ki egy-egy példázatban, amit nem ember talált ki, nem ember próbálja megfogalmazni, hanem ő, mint aki szemtanúja, hogy milyen a menny, milyen az Isten országa, próbálja a mi szavainkkal leírni, amit szem nem látott, fül nem hallott. Ember szíve soha nem gondolt. A múlt vasárnap arra biztatást kaptunk, hogy szeressük az igét, és az fel fog bennünket magasztalni. A példabeszédek könyvében az ige azt mondta, hogy öleld magadhoz, és felmagasztal téged. Na most Rebeka 6 éves lányom, ő minden este allókával alszik, és akkor borsótól, hát Pennyben, Tesco-ba, ahol ilyen pontgyűjtő akciók voltak, mindig kaptak egy-egy ilyen kis figurát, cserél, 2 kis cseresznye, azért együtt alszik el, így magához ölelni. Na most nem az az üzenet, hogy te is így öleld magadhoz a Bibliát, akárhol mész boltba vagy munkahelyre, hogy mindenki látja rajtad, hogy így szereted az igét, hanem az a nehéz, hosszú út bár történne meg. Mindenki, aki hallja ezt az igéhirdetést, hogy a könyvespolcról lekerül a kezünkbe, a kezünkből eljut a szívünkig, és megérted, hogy megérzed, átéled, amit az Isten üzen neked. És a mai igéhirdetésnek ez lenne a címe, hogy no, azt az igét, amit a szívedbe zártál, egyszer csak az Isten oda tudná tenni a te szádba, és hirdetnéd az embereknek. Na ez a harmadik. Volt, olvasd az igét, szeresd az igét, ma pedig az az igéhirdetésnek a címe, hogy hirdesd az igét. Előttünk van az ifjú Timóteus, akinek van egy sokat tapasztalt, bölcs tanítómestere, Pál apostol. És ő azzal kezdi, hogy az Isten irgalmára
Jézus Krisztusra, az Isten országára kérlek, hogy állj elő az igével. Állj elő vele és hirdesd az igét. Miért ezzel kezdi az apostol? Azért, hogy képzeld el azt a világot, amelyben ők éltek a római birodalomban. Nem egy életbiztosítás volt az Isten országáról beszélni. Uralkodók jöttek és mentek, őket, mint császár istenként tisztelték, még akkor is, hogyha sok butaságot követtek el, és emberi gyarlóságot nyilvánvalóvá vált. És az egész világot sóvárról várta, hogy egyszer csak jöjjön egy olyan jó hír, ami mindenkit megörvendeztet. Hogy nem csak ezek a testi bajok, háborúk, adók, különféle járványok vannak ebben a világban, hiába való küszködés jelenti a mindennapokat, hanem valaki szeret bennünket. És amikor elkezdi mondani az apostol az ifjú tanítványnak, hogy Jézus Krisztus előtt kérlek téged, az Isten országára kérlek téged, hogy ez az ország növekedjen, gyarapodjon, hogy az emberekhez eljusson a jó hír, állj elő az Isten igéjével. Ne rejtőzködj, ne bújj el, hanem hirdesd az igét. Képzeld el, Mátiszalka belvárosában jársz, és egyszer csak egy nagy riadalom támad, egy idős néni összeesik. Az emberek segíteni akarnak, mindenki odafut, kiderül, hogy a néni reggel nem vette be a gyógyszert, egy nitromintra lenne szükség, és hát vagy 20 ember körülállja, és mindenki tudja, hogy ilyenkor levegőt kell hagyni, nem szabad nagyon fölévajolni, hanem hagyni, hogy szabadon lélegezzen. Zsebedbe nyúlsz, és ott van egy doboz, ami biztonságból beraksz, mindig magadnál hordasz egy nitromines kis pici üvegcse, és tudod, hogy nem maradhatsz hátul, hanem egyszer csak jelentkezik, emberek álljanak félre, mert itt van nálam a gyógyszer, félre-félre. Előveszel egy tablettát, nyelv alá való, és a néni nagyon rövid időn belül magához tér, talpra áll, kis pihenés után elindul, és mire a mentők kiérnek, te már életmentővé lettél. Most képzeld el azt a helyzetet, nem is kell elképzelni, ebben élünk, hogy ebben a világban rengeteg megkeseredett, eltévedt ember között biztosan, lassú léptekkel a kárhozat felé mennek emberek. És ha itt vagy a gyülekezet közösségében, és tudod, hogy mi a megtartó erő, és még sokáig csendben maradsz, pedig ott van a zsebedben, sőt a szívedben, ott van a gyógyszer. Ami ennek a világnak kell, a reményvesztett embernek kell. És téged is kér Pál apostol, hogy Jézus Krisztus előtt kérlek, aki ítélnének, élőket is hol. Az Isten országáért, aznak a gyarapodásáért, a növekedéséért kérlek, hogy állj elő és jelentkezz, hogy én tudom, hogy hol van a megtartás, tudom, hogy mi az út, ami az életre visz, és állj elő vele és hirdesd az igét. Másik mondat. Hirdesd az igét. Akár alkalmas, akár alkalmatlan az idő. Hadd mondjam azt, hogy csak ez a kétfajta idő létezik. Ha felhívsz valakit telefonon, este mondjuk 8:30-kor, és megkérdezed, szép jó estét kívánok, elmondod nevedet, alkalmas, hogy most beszélj? És két dolgot fog mondani, vagy azt mondja, hogy igen, alkalmas, mondja, hogy mit akar, vagy azt mondja, hogy most nem alkalmas, majd holnap beszél. Nincs más idő. Vagy alkalmas, vagy alkalmas. Pál apostol pedig azt mondja, hogy akár alkalmas, akár alkalmatlan az idő, te hirdesd az igét. Mi nagyon sokszor szeretünk különbséget tenni idők között. És azt mondjuk, hogy mit tud még a gyermek. Majd 18 éves lesz, majd akkor megtudja, hogy a nagyja miért volt presbiter. Majd ahogy telik az idő, majd akkor eljön az ideje, hogy beszéljek én erről. Pedig már pici gyermekkortól, lefekvéskor, egy-egy családi alkalmon, az asztalnál, hadd tudja csak meg az a gyermek, hogy milyen Isten az, aki ezt a világot fenntartja, aki gondoskodik rólunk,
Sokszor különbséget teszünk az idők között. Hadd mondjuk erre példát. Hát most így, hogy 11 óra épp, hogy elmúlt, alkalmasnak ítéljük az ige hirdetésre az időt. Az asszonyok oda tették a húslevest, mire hazaérünk, az már gyönyörű szépen el fog készülni, csak a tésztát kell majd leszűrni. A férfiak azok még kényelmesebben csak asztalhoz ülnek, még talán a tegnapi újságot átlapozzák, vagy belenéznek a hírekbe. Előtte milyen jó, egy fűtött épületben megnyugszik a szívünk, alkalmas az idő, nem? Hirdetni az Istennek az igét. Amikor van alkalma. Amikor nem lehet, vagy nem tudom hirdetni az igét. Van egy nagyon kedves gyülekezeti tag, Incike néni, aki a Rákóczi úton egy kis bibliakört már évtizedek óta vezet, az otthonában helyet biztosított neki. És néhány évvel ezelőtt, amikor az idősek otthonába került ölbe, akkor ez a kis bibliakör úgy kicsit magára maradt. És mindenki sajnálta, hogy akkor most mi lesz ezzel a kis csoporttal. Megoldódott a helyzet. De azt gondoltuk, hogy Incike néni ezen az új környezetben, elszakadva ettől a kis közösségtől, majd másképpen fogja az utolsó éveit tölteni. És akkor legutóbb nálam voltam, azt mondta, tiszteletes volt, higgy el, én nem véletlenül vagyok itt. Cserélődnek a szobatársai, és minden alkalommal az új szobatárs azt veszi észre, hogy Incike néni rendszeresen igét olvas, és nem fél használni, bátran bizonyságot tesz. Egy idő után úgy imádkozik hangosan is, egy idő után már együtt imádkoznak, és olyan jó látni, amikor valaki hitre jut néhány évvel vagy hónappal a halála előtt, mert van egy ilyen szobatársa. Akárhova visz az élet, legyen az kollégium, idősek otthon, vagy kórház, amikor azt gondolnád, hogy elszakadtál a gyülekezeti közösségtől, nincs veled csak egy Biblia, lehetőséged van, hogy hirdesd az igét. Ha fogorvos vagy, akkor külön jó helyed van, jó helyen vagy, más nem tud mondani a pácienset, csak aha, és nem mondhatod, és ő meghallgatja. Hidd el, hogy végig fogja hallgatni. Nézzük tovább. Azt mondja az igénk, incs, fegy, buzdíts, teljes türelemmel és tanítással. Eljutottunk oda, hogy az apostol tanácsot is ad arra, hogy hogyan hirdessük az igét. A Kolossé levél 4. fejezetében, az 5.-6. versben ezt találjuk, ezt is hadd olvassam föl nektek. Bölcsen viselkedjetek a kívüli állók iránt, a kedvező alkalmakat jól használjátok fel. Beszédetek legyen mindenkor kedves, sóval fűszerezett, hogy így mindenkinek helyesen tudjatok felelni. Kedves testvérek, az első, amit mond az apostol az, hogy használd ki az alkalmas időt. Nem biztos, hogy még egyszer lesz módod elmondani valakinek, amit Isten a szívedbe helyezett. Tegnap egy 54 éves fiatalembert temettünk. Vele az történt, hogy egy szürke átlagos hétköznap végezte a munkáját, villanyszerelőként elment, és egy épületnek a tetejéről leesett. Összetörtek a bordái, súlyos sebeket kapott, annyi ereje volt még, hogy kimenjen és segítséget hívjon, de 10 nap kóma után elment közül. A családja ekkor már nem tudott vele kommunikálni. Nem tudták megkérdezni, hogy gondolkodik, mit érez, mit üzen másoknak. Reggel elment, és egy átlagos hétköznapon nem gondolt arra, ő sem, mi sem, hogy ez az utolsó találkozás. Egy utolsó telefon, egy utolsó reggeli, egy utolsó kávé, egy utolsó Isten veled, és utána vége. És azt az igét kaptam, hogy vigasztaljam a családot, amikor Pál próbázban van, és Pál apostol sokáig prédikál. És a sorokban azt értettük meg, hogy másnap ennek az apostolnak tovább kellett mennie arról a helyről, de annyi mondani valója volt, hogy nem 6 és 7 óra között egy bibliaórát lefuttat,
hanem eltelt az idő. 9 órakor is még mondja az apostol, beszél az Isten szeretetéről, beszél a megváltásról, beszél a döntés fontosságáról, tátott szájjal hallgatja a gyülekezet, senki nem akar hazamenni, de már beesteledett. Meggyújtják a kis olajmécseket, azok aztán elhasználják a levegőt, van egy fiatal ember szédeleg, mert nem evett, kívül az ablakba, és egyszer csak elbógiskolt, hanyagtesítés, szörnyet. És azt gondolná az ember, hogy egyrészt a párt emeltem ki, hogy másnap neki tovább kell állni. Most van arra lehetőségem, hogy elmondjam. A másik pedig a fiatal ember, aki hangsúlyt kapott, vagy viszont neki az utolsó alkalma, amikor hallhatott Istenről, amikor még dönthetett. A Eutikosz, a fiatal embernek a neve azt jelenti, hogy szerencsés. Nem csak azért volt szerencsés, mert az ablaknál volt hely, nem csak azért volt szerencsés, mert Pál ott volt, és már a feltámadást követően föl tudta őt támasztani, hanem azért, mert kapott új esélyt és új életet. Amikor az apostol fölmegy, folytatja a prédikációt egészen hajnalig. Senki nem akar hazamenni, és mindenki fölfogta annak a súlyát, hogy mit jelent az, hogy az Isten szól hozzám, és ma szól hozzám. Nincs arra garancia, hogy lesz még erre alkalma. Nekem, hogy elmondjam az Isten igét neked, és nincs arra garancia, hogy te neked lesz még alkalmad hallani azt. A kedvező alkalmat használjátok ki. Ezzel kezdődik. A másik az, hogy legyünk bölcsek. Egy rossz beszélgetéssel, egy rossz bizonyságtétellel lehet még több kárt teszünk, mint amennyi hasznot hoz az. De erről majd fogok még beszélni. A kívülállók felé legyetek nagyon szelídek, szeretettel teljesek, megértőek. Annál is inkább, mert amit mi szoktunk sokszor használni, hogy kegyelem, megváltás, üdvösség, azt ők nem értik. Pedig mi olyan természetesen hivatkozunk rájuk. Mint azt mindenkinek tudni kellene. Nem tudják az emberek. Beszéljünk egyszerűen, világosan. Jézus gyakran használ például példázatokat, hogy egészen közel hozza az üzenetét az embereket. De olyan ez, mint amit ja, azt tudom ilyen. Akkor így értsd meg az Isten országát. Beszéded legyen kedves, sóval fűszerezett, mondja az apostol. Ez nem hízelgés, ez nem nyalizás. Azt gondolom, azt mi is észreveszünk és ellenérzésekkel vagyunk, amikor valaki nagy nyalizó, mit akar tőle? Ha így kezdi, akkor vajon mi van mögötte, mit akar kérni? Viszont azt is látnunk kell, hogy nem szabad lenéznünk azokat, akik még nem a hitben járnak. Sőt, nagyon nagy szeretettel kell feléjük fordulni. Nekik is vannak érzéseik, kérdéseik. Ők még a nagy döntés előtt állnak. És ne kioktatólag mondjuk el feléjük, hogy te ezt se tudod. Amikor beszélünk, az Isten igéjét hirdetjük, akkor legyen a szavunk és az életünk összhangban. Nincsen annál formákabb dolog, amikor valaki vizet prédikál és bort iszik. Ismerjük a mondást? És általában lelkészekre szokták alkalmazni, mert ők prédikálnak. De én hadd mondjam azt, hogy kiterjesztenénk ezt a kört a hívő emberekre is. Hogy olyan furcsa lehet látni egy hívőállónak, hogy vasárnap valaki szépen felöltözik, nem a mi gyülekezetünkről beszélek, hanem valahol egy távoli vidéken. Vasárnap szépen felöltözik, veszi az énekesnőjét, elmegy a templomba, szombat este meg atya világát. Ilyen szavakat is tud a szomszéd. Meg a tányér, ami ott csapódott a vitrínben. A gyerekek meg elmentek a szobában, nem akarták hallgatni a csörtét. És akkor megkérdezi az egyszerű ember azt, hogy most akkor attól függ, hogy még nap vagyunk, mit mondunk és hogyan cselekszünk, és a kettő nincs összhangban. Hát a hiteles bizonyságtételt ez a világ észreveszi rajtunk. Azt is, ha hiteltelen. A másik, amit látnunk kell, és ezt Mónus Béla bácsi
mondta el nekem, és direkt így fogalmazok, hogy nem tanította nekem. Ő, amikor idejöttünk Mátésszal, meg a szolgálatra álltunk elbiztásammal, akkor több mint 40 helyre vittünk beteg úrvacsorát. Ezt így örököltük, így vettük át tőle. És akkor egyik alkalommal megkérdeztem Béla bácsit, hogy ez hogy bírja? Mert akkor én olyan 28 éves voltam, tele életenergiával, ő meg már 70 felé közeledett, és azon csodálkoztam, hogy nagy héten, amikor este szolgálni kell, napi 6-8 beteghez elvinni 1 órás beteg úrvacsorán, ezt ő hogy bírja? És elmondta a titkát, hogy ő gyakorlatilag 5 percért van. Mert nagyon sokszor úgy van, hogy 55 percen keresztül teljesen nyitottsággal, odafigyeléssel meghallgatja egy idős embernek a múltját, emlékeit, fájdalmát, a gyászának, özvegységének a terhét, együttérzéssel jelenti. És amikor már ez elhangzott, akkor 5 percben neki el kell mondani a jóért. Úgy elgondolkoztatott rajtam, hogy nekem van-e vajon ehhez türelmem. Fiatalként, aki mindig tenni akar, mindig változtatni akar, hát bizony sokszor. Én azt kell mondanom, hogy amikor bizonyságot teszünk, az nem egyoldalú bizonyságtétel. Nekem most épp ez adatik, hogy 20 percig úgy beszélhetek, hogy nem szóltok vissza. Na, az északi nem így volt, mert egy kisgyerek folyamatosan beszélt az utolsó sorban, de képzeljétek el, hogy amikor valakivel 4 szem közt vagy, és bizonyságot teszel, és elmondod az Istennek az igét, akkor mindig figyelj oda, hogy ő is ember, neki is vannak kérdései, neki is van szíve, lehet, hogy még nagyon nehéz élethelyzetben van, és nem feltétlenül a te kioktatásodra, 20 perces prédikációra van szükséged, hanem arra, hogy elmondd, hogy te is ember vagy, te is megélted a mélységeket, átélted a szabadulást, szomorú voltál, benne boldog vagy, beteg voltál, de felgyógyultál, bűneid marcon voltak, de utána arra bocsánatot kaptál. Ez sokkal hitelesebb közvetlened, mint sem amikor egy oldalon mondod, aztán ő majd lép rá valami. Amikor bizonyságot teszel, és az Istennek az igét hirdeted, az teljes határozottsággal. Ha valamiről meggyőződtél, ha Isten benned kimunkálta, akkor mondhatod azt bátorsággal, nem bizonytalankodva. Pál azt is javasolja, mert ő is így élte ezt meg, nem akarok köztetek másról tudni, csak Krisztusról, róla is, mint megfeszítettről. Ez a megfeszített Krisztus, ami minden ige hirdetésében előjön az apostolnak, hogy eloszlatja azokat a találgatásokat, hogy ki volt Jézus? Egy zsidó vándortanító, egy gyógyító, egy messiás sok közül. Azt mondja Pál apostol, hogy a bizonyságtételünk középpontjában azért kell a megfeszített Krisztusnak állnia, mert abban benne vannak a mi bűneink, a mi elhagyatottságunk, a mi félelmünk, benne van az Istennek a szeretete, az ő igazságossága, mindaz, amit értünk tett, benne van a jövőnk, a múltunk, minden benne van. És ezért mondja az apostol, hogy a megfeszített Krisztust hirdetjük. Az utolsó, amit így tanácsként láthatunk ebből a rövid ige szakaszból, hogy hogyan hirdetjük az igét, az, hogy ne legyünk Jónások. Jónás láttuk már többször, szolgáltam is róla, hogy elmegy Ninivébe, és csak elgyarmogja, elmormolja, odavágja, hogy meg kell térnetek. Az egyik énekünk viszont ezt a szép küldetést így fogalmazza meg. Légy örömmondó, légy békekövet. Ez a világ sóvárogva várja egyébként ezt, hogy valaki úgy jelenjen meg, vagy a jó hírt hirdetni meg végre, ha bekapcsolod a híradót, hát mi árad felé? Elolvasod az újságot, lelőtték,
lelőtték, felakasztották, lefejezték, keresztül ment a vonat rajta, vírust kapott, eltemették, annyi negatív hír. És akkor végre jön valaki, és azt mondja, hogy az Isten szeret. Végre jön valaki, és azt mondja, hogy hát nem csak ennyi élet van, mint amit itt élünk, hanem miénk az örök élet. Legyen ilyen örömünkön béke követ. Két fontos témánk van még hátra. Most ugye láttuk azt, hogy hirdetnünk kell az igét, nem csak a lelkészeknek, hanem nekünk gyülekezeti tagoknak is. Láttuk azt, hogy milyen tanácsokat ad Pál apostol, hogy hogyan hirdessük az igét, alkalmas és alkalmatlan időben. Jó, elmondtuk a bizonyságtételünket, elmondtuk az igéről a tanúságtételünket, és akkor mi van utána? Azt kell mondanom, hogy nem minden a te felelősséged. Másodjárt nem tudsz döntést hozni. Mindenkinek megvan ez a felelőssége, hogy az egyéni életéről ő maga kell, hogy döntsön. Krisztusnak ő magának kell igent mondania. Úgy vasárnap volt egy presbiteri konferencia, és az őrálló címet kapta, és a végig az előadások arról szóltak, hogy őrállóvá tett bennünket Isten. Egyrészt hallgassuk meg, hogy ő mit mond, és amit mond, azt mondjuk el az embereknek. Több mint 300 presbiter végig hallgatja ezeket a szolgálatokat, és elmondott az őrálló felelősségénél az is, hogy amikor elmondta engedelmesen az őrálló, a bizonyságtévő, ha valaki hallja ezt az intést, hogy meg kell térnie, oda kell fordulni Istenhez, hogy elfogadhatja a kegyelmet, ha erre hallgat, akkor megmenekül, egyrészt a szolgálattevő is megnyugodhat, mert célt ért a szolgálata, de ha nem hallgat, akkor már nem az őrálló felelőssége, hogyha nemet mond az ige hallgató. Jönnek egyszer a tanítványok, és szomorúan mondják, hogy képzeld Jézus, elmentünk abba a faluba, hát kizavartak minket. Nem kellett a te igéd, nem kellett a te beszéded. És akkor Jézus azt mondja, hogy terjétek le a lábatokról még a port is, és azt nem baj, hogyha nem felejtitek el, hogy aki titeket hallgat, az engem hallgat, és azt, aki engem elküldött. Ha valaki titeket utasít el, az engem utasítja, és azt, aki elküldött engem. A mi dolgunk sokszor az, hogy hirdessük az Istennek az igéjét, hitelesen, hiszen ez egy nagyon fontos dolog, bátran, akár alkalmas, akár alkalmatlan az idő, de mások helyett nem tudjuk sem a gyermekünk, sem a házastársunk helyett meghozni a döntést. Elmondjuk, hogy mit látunk jónak, elmondjuk, hogy a Biblia alapján mit vallunk, elmondjuk, amit már megismertünk, átéltünk, amifelől megbizonyosodtunk, de erre mondhat igent is, és mondhat nemet is valaki. Azt viszont tudhatjuk, hogy az Istennek az igéje elvégzi azt a munkát, amelyre hivatott. Ézsaiás könyvének 55. fejezetében ez így hangzik. Amikor leszáll az eső és a hó az égből, és megöntözi a földet, termővé, gyümölcsözővé teszi, magot ad a magvetőnek, és kenyeret az éhezőnek, úgy lesz az én beszédem, amely az én számból kimegy, nem tér vissza hozzám üresen, hanem megcselekszem, amit akarok, és jó szerencsés lesz, ahová én küldöttem. Nyárban tikkadozik mindenki a melegtől, egyszer csak egy felhő formálódik az égen, elkezd esni az eső, igaz, hogy csak pár percig tart, de elvégzi, ami miatt a felhőnek létjogosultsága van így nyári idején. Egy pár perc múlva felszállítja a nap, de a fű, amikor leesik az eső, azonnal elkezdi fölszívni a nedvességet, és zöld marad, a fa nem szárad ki, pár fokkal hűl a hőmérséklet, és a változás
nyilvánvaló. És azt mondja Isten, ahogyan leszáll ez a csapadék az égből, és amire rendeltetett elvégzi, és gyümölcsözővé teszi a földet, ami igehirdetésünk és bizonyságtételünk, nem hiába való az Úrban. Valakit megvigasztalt, valakit helyreigazított, valakinek a sebeit gyógyította, valaki megerősödve megy haza. Ezt a titokzatos munkát én sem látom, pedig mindannyiunknak az arcát látom, csak azok itt nem, akik az oszlop mögött ülnek. De képzeld el, hogy az Istennek az igéje ennyire élő. Úgyhogy ne legyél efelől kétségben, amikor te valakinek bizonyságot teszel, vagy pedagógusként elmondod, hogy Isten mennyire szereti őt a gyermeknek, mert Isten munkálkodik az ő szívében. Van olyan is, amikor viszont már nehéz, de csendben maradsz. És nem mondod el a bizonyságtételt. Ezt a hegyi beszédben olvassunk, amikor Máté 7:6-ban azt mondja Jézus, ne adjátok oda a kutyáknak azt, ami szent, gyöngyéiteket se dobjátok a disznók elé, nehogy lábukkal megtapossák azokat, megfordulva széttépjenek benneteket. Van olyan élethelyzet, remélem, hogy nem sok ilyenben lesz részed, amikor valaki annyira hajthatatlan, hogy te hiába mondod az igét, és tudod, hogy a javára válnak az emberek, ő cinikusan ettől elfordul, gúnytűz az egészből, látszik, hogy ebből egy szót nem hisz, és nem is akar, sőt kigúnyol érte, akkor helye van annak, ahogy Jézus mondja, az én értékeimet nem tudom oda, hogy azon taposson, hogy kigúnyolja a számomra kedves igéket, a hitemet, úgyhogy ez az ő helytelen magatartása, és odébb válok. Befejezem néhány buzdítással. Először is ne ijedj meg attól, hogy az ige van. Ezt mondja neked, hirdesd az igét. Lelkészként én megtehetem azt, hogy minden vasárnap, sőt temetésen, esküvőn, városi rendezvényen, vagy ahova meghívnak, hirdetem az igét. De te megteheted, és sokkal közvetlenebb, egyszerűbb és őszinte módon, hogy a munkahelyeden, a szomszédodnak, a családtagodnak, a gyermekednek hirdeted az igét. És itt nem az a fontos, hogy most egy embert vezetsz el oda az Úrhoz, vagy akár egy-egy csoportot, vagy egy gyülekezetet, vagy akár mint Pál apostol egy igéhirdetésre 3000 ember megtér. Nem is ez a fontos, amit neked is mond a mai ige, hirdesd az igét. Alkalmas és alkalmatlan időben. Fülöp például a Szerecsen komornyik mellé ül oda, elmagyarázza neki az igét, és hitre jut. Általa pedig ki tudja, hogy messze-messze idegenben hány ember élete változik meg. Dániel 12-ben azt olvassuk, az okosak fényleni fognak, mint a fénylőjég volt, és akik sokakat igazságra vezetnek, mint a csillagok, fényleni fognak mindörökké. Isten hatalmas megbecsülést készít el azoknak, akik sokakat igazságra vezetnek. Olyan jó lenne fényleni ebben a sötét világban, egyre nagyobb fénnyel is mutatni az embereknek az utat. Beszélni, ragyogni az Istennek a szeretetét. Ebbe a világba, ahol a sötétség már annyi embernek a szívébe is beköltözött, a gondolatába, a jövőképébe, olyan sok ilyen csillagra lenne szükség. Egy halleluja énekkel és egy képpel fogok befejezni. Képzeld el, hogy egy hatalmas turista hajón utazol, kis fülkékben az emberek már nyugovóra tértek, meg volt az esti nagy vacsora, táncmulatság, mindenki fáradt, még a kapitány is, és nem vettek észre egy jéghegyet. És te is érzed, hogy itt baj van, de megtudod a kapitánytól, hogy a hajó el fog süllyedni. És segítened kellene, hogy az emberek biztonságosan elhagyják ezt a süllyedő hajót, felvegyék a mentőmellényt, beszálljanak a csónakba, minél messzebb ettől a hajótól. És amikor jönnek ki az emberek, és ők is érezték azt a rázkódást,
pizsamában, hálóinkra kinyitják az ajtót, és nem tudja, hogy mi történt. Kétféleképpen is reagálhatsz, és mondod, nyugodjon meg, feküdjön vissza, aludjon, nincsen semmi baj. És ő megnyugszik, visszafekszik, még egy pár perce, vagy egy fél órája van, és aztán menthetetlenül elsüllyed és elpusztul. Vagy teheted azt, amire a kapitány kért, hogy ezt a süllyedő hajó segített, hogy elhagyják az emberek, és elkezdesz beszélni arról, hogy emberek, őrizzék meg a nyugalmukat, kérem jöjjenek, itt van a mentőmellény, vegyék föl, mutatom, hogy merre felé van az a menekülési út, foglalják a helyeket a csónakban, utána nevezzenek, segítsenek másokat is eljuttatni a csónakig, ez a hajó biztos, hogy elsüllyed. És teszed a dolgodat, és minél több embert akarsz, hogy csónakba legyenek, és mutatod az irányt, és mondod, és biztatod őket, azt mondja, menjenek, igyekezzenek, gyerünk, ne maradjanak itt, ne maradjanak le, vigye még a gyermekét is, szóljon másoknak is. Ez a két magatartás jellemzi ma az egyházat. Szeretett testvéreim, nincs más dolgunk, bízni Isten kegyelmét, mindenki arról tud. Megtehetnénk ezt is. Beszélnénk fűről, fáról, mindenről, csak arról nem, hogy ez a világ, ez elmúlik. Minden dicsőségével, a gyönyörű épületeivel, gazdagságával, az emberek percenként egyszerűen süllyed ez a hajó. Nem csak Európa, amit látunk, kapodléket, az egész világ nagy bajban van. És olyan embereket kér meg a kapitány, és odaállít egy munkahelyre, odaállít egy gyülekezetbe, és arra kér, hogy mutasd az irányt, figyelj, te már tudod, hogy merre van a menekülés irány, indítsd az embereket, szóljál nekik, nyisd be az ajtót, állj elő vele, és mondjad, hogy emberek, vegyétek fel azt a mellényt, üdvösségre vagytok elhívva, szálljatok be a mentőcsónakba, csatlakozzatok a gyülekezethez, készüljetek, hívjatok másokat, és vigyed a családodat, vigyed a barátodat, akit szeretsz, apádat, anyádat, mindenkit vigyetek, meneküljetek, a lélekmentésnek a szolgálata zajlik. Erre hivatott az egyház. Ezt kell csinálni. És nem altatni az embereket, hanem ébreszteni. És az utolsó, ahogy mondtam, egy halleluja ének, nézem, hogy Margit néni van-e. Most kivételesen nem, úgyhogy... Hát most nem vállalom, hogy eléneklem, amikor elolvasom. Üres kézzel kell mennem, és állanom az Úr elé. Nincs kalász, mint én arattam, amit nyújtanék felé. Ó, hogy állok így elődbe számot adni Jézusom, nincs egy kéve, mit vihetnék? Nincs egy kéve vállalom. Testvér, rád is vár a munka, el nem mulaszt, botorul. Lelkeket vezess az Úrhoz, míg az éj rád nem borul. Ó, hogy állok így elédbe, számot adni Jézusom, nincs egy lélek, kit vezetnék, nincs egy kéve vállalom. Én ezt kívánom neked, hogy amikor odaállsz Isten elé, akkor ne úgy, mint egy nőnapi férfi, visz egy szegfűt itt a háta mögött, egyetlen egy kis pici szegfűt, és azzal megáll Isten előtt, és hát nincs mivel dicsekednem, mert én itt vagyok, én hallottam az igédet, én döntöttem, én elindultam. De jöhetnél megrakottan, sőt utánfutóval, rengeteg kévével, a nagy aratásból, a munkából jöve, rengeteg ember ott állna mögötted, és ott a mennyben, amikor van ez a nagy számonkérés, akkor egyik jelentkezik, hogy tudom ki vagy, te voltál, aki a múltkor a kezembe adtál egy mai igét. Te voltál az, aki engem meghívtál Isten tiszteletre. Te voltál az, aki a múltkor egy biztató üzenetet adtál. Te meghívtál egy evangelizációra. Te beszéltél nekem arról a Jézusról, és jó, hogy most itt lehetek.
Én ezt kívánom neked, hogy úgy tudj megállni majd Isten előtt, hogy nagyon sokakat vezetsz. Gyermekeidet, barátaidat, családodat, rábízott gyermekeket az iskolában, a gyülekezetet, egy kis csoportot, és akkor jönnek és melletted tanúskodnak, hogy ő volt az, aki nekem hirdette az igét, aki által Isten munkálkodott az életemben. Úgyhogy ne csak olvasd az igét, és ne csak szeresd az igét, hanem hirdesd